Apám tönkretette a focis álmaimat, mert lány vagyok. Gyerekként igazi fiúslány voltam, és imádtam focizni a bátyámmal és az ő barátaival. Egész jól is ment nekem. Ám amikor 12 éves voltam, apám megtudta, és nagyon dühös lett. Azt mondta, hogy a lányoknak nem való a foci. Inkább lányosabb dolgokkal kellene foglalkoznom. Teljesen összetörtem, de nem akartam csalódást okozni, így abba hagytam a játékot. Pár évvel később már gimibe jártam. Volt egy srác, aki nagyon tetszett, és ő a foci csapatban játszott. Elkezdünk beszélgetni, és meghívott, hogy nézzem meg az edzésüket. Kimentem, és az edzés után csak ott lógtunk a pályán. Viccesen felvetette, hogy dobjak egyet a labdával. Évek óta nem dobtam focilabdát, de gondoltam, megpróbálom. Legnagyobb meglepetésemre tökéletes spirált dobtam, és messzire szállt. Lenyűgözte, amit látott, és megkérdezte, nincs-e kedvem részt venni az edzésükön. Hezitáltam, de aztán úgy voltam vele, miért ne. Beszálltam, és hihetetlen érzés volt. Újra játszottam, és még egész jól is ment. Az edzőnek is feltűnt, és megkérdezte, csatlakoznék-e a csapathoz. Megdöbbentem. Nem tudom, mit mondjak. Hazamentem, és elmondtam apámnak a dolgot. Ő mérges lett. Azt mondta, hogy az időmet pazarolom, és a tanulásra kellene koncentrálnom. Teljesen összetört. Imádtam játszani, de nem akartam összeveszni vele. Végül nem csatlakoztam a csapathoz. Bár csak kiálltam volna magamért akkoriban. Néha még mindig eszembe jut.